Egyszer volt, hol nem volt, hetet-hét országon is túl, volt egyszer egy kecske. Annak a kecskének volt 7 kicsi gidája. Egyszer azt mondta az öreg kecske, vigyázzatok, s maradjatok itthon, mert én megyek ki a mezőre, hogy hozzak nektek friss füvecskét. Jól van, szót fogadunk, mondták a kis kecskék. Az öreg kecske elment a mezőre, de visszakiáltott, béni engedjetek senkit, mert én nem jövök haza csak estére. Hát az ordas farkas ott hallgatózott a ház mellett. No, gondolja magában, itt máma csak lesz valami. Alig telt el 1-2 óra, oda ment az ablakhoz, s beszólt a kis kecskéknek. Kedves kis fiacskáim, nyissátok ki az ajtót, mert hoztam nektek friss füvecskét. Jót nevettek a kis kecskék, hiszen a mi anyánk csak estére jön haza, s a hangja se olyan vastag, mint a tiéd. Megbosszankodott a farkas, elfutott ki a rétre. Ott látott egy nagy tábla rípát, kihúzott egy jó nagyot, megette, hogy vékony legyen a hangja. Visszaszaladt az ablakhoz, s mondja a kis kecskéknek, mert nagyon vásott a foga a gidahúsra. Fiacskáim, nyissátok ki az ajtót, mert hoztam nektek friss füvecskét. Már éppen akarták kinyitni az ajtót, mikor a legnagyobbik kinéz az ablakon, s látja, hogy milyen fekete a lába, s rákiált a többire. Ki ne nyissátok az ajtót, hiszen a mi anyáknak fehér lába van, nem fekete. Szörnyen mérgelődött a farkas, hogy semmi nem sikerül. Gondolja magában, bemegy a városba, szalad egyenesen a pékhez. Mondja, hogy hamar egy zsáklisztet vegyen elé. A pék éppen dagasztott, s kérte a farkas, hogy várjon. De a farkas nagyon türelmetlen volt, nem várhatott tovább, s belémászott a nagy tekenyő tésztába. Most teszem én gidóhúst, s ment visszafelé. Akkorra már jó délutánra járt az idő, s feltette a lábát az ablakpárkányra. Még a hangja is olyan vékony volt, a lába fehér, a kis gidók tényleg azt gondolták, hogy az anyjuk jött haza. A farkas békiáltott az ajtón. Kedves fiacskáim, ereszhetek be, mert hoztam friss füvecskét. A kisgidák nagyon újjongtak örömükben a fűnek. Hát, uram, teremtőm, lett nagy ordítás, mikor belépett a farkas. Egyik bújt a pad alá, a másik a szuszingba, a harmadik a hamujukba, a negyedik az óratokba. A másik 3 úgy megijedt, hogy a szoba közepébe maradt. Bebújtak volna akár a gyufás katujába, és csak az nem volt, mert nem cigarettázott a kecske. Kihúzta, még ott volt a pad alatt is, a szuszingból is, a hamujukból is, de az órajuk olyan kicsi volt, hogy oda nem fért be a farkasnak a szája. Aj, de jól laktam, kenegette a hasát. Kiment a farkas a rétre, és ott lefeküdt egy nagy eperfa alá, és elaludt, mint a bunda. Estére aztán jöjj haza az öreg kecske a mezőről. Szinte meghalt ilyettiben, mikor meglátta nyitva az ajtó, sehol senki. Kezdte kiabálni. Gidili, midili, gyertek elő! Hát, amint ott siránkozik magában, egyszer csak megszólal valaki. Ne sírjon, drága jó anyám, mert én itt vagyok. Előjött a kis gida, nagyon örült az anyjának, de még jobban a friss füvecskének, mert már nagyon korogott a gyomra. Hát a többi testvérkét, hon van? Elmondta a kicsi, hogy csapta be őket a nagy ordas farkas. Jaj, azt mondja az anyja, akkor azt láttam a réten, mikor jöttem haza, hamar keressél tűt, cérnát, ollót. Amíg a fia keresett tűt, cérnát, ollót, addig az öreg kecske kipihente magát, mert aki öreg, az már elfárad. Hamar elindultak ki a rétre, látják, hogy a farkas még mindig alszik. Szedte le a kötényedet kovacsal. Addig az öreg kecske végigvágta a farkasnak a hasát. A kis kecskefiak mind kiugráltak belőle. No, vége legyen játéknak, szólt az öreg kecske. Gyorsan a kovacsot hozzátok, míg föl nem ébred. Egy pillanat alatt ott volt a kovacs, megtöltötték a farkasnak a hasát. Az öreg kecske bévarta, s ráparancsolt a gyermekeire, hogy takarodjanak haza, míg föl nem ébred, mert akkor jaj lesz nekik. Haza is mentek, és az ablakból nézték, hogy mikor ébred a farkas. Egyszer felébred a farkas, nagyon meg volt szomjazva, gondolja, jó lesz lemenni a patakra, mert ez a 6 gidó ugyancsak kívánja a vizet itt a gyomromban. Hát, amint feláll, megzördül a kovacs a gyomrában, csak úgy mosolyog magában, hogy zörög.
mikor lehírkezik a patakhoz. Hát, jó nagy víz folytott, odaáll a patak partjára, s béhajul a vízbe, hogy igyki. Amint béhajul, a kocs mind előre suvad benne. Bizony az öreg farkaskomát bésuvasztották a patakba, s vitte a víz le a patakon. Itten a kis kecskék házok előtt folyt a patak. A kis gidók jót nevettek rajta, hogy az öreg farkas ott úszik. Úszott, de már halott volt. Nem tudott sokáig úszni. S ha a farkas belé nem fulladt volna, az én mesém is tovább tart.